Sziasztok! Indina vagyok. Hatalmas nagy szeretettel üdvözöllek benneteket a mai videóban, amiben varrás nélküli kaktuszt fogunk készíteni. Nagyon szeretem az ilyen projekteket, amikor az utólagos felvarrós részekkel nem kell bíbelődni, hanem egyszerűen meghorgolunk valamit, és az kész van. És a kaktuszka bizony ilyen. Tudniillik, a gumóját és maga a kaktusz részét teljesen egybe fogjuk horgolni, nem összevarni fogjuk, hanem azt is össze fogjuk horgolni, a végén kell majd nekünk picit a tű, hogy összehúzzuk itt a tetejét, és természetesen a virágocska ráhelyezéséhez, de ez opcionális, virág nélkül is gyönyörűen mutat. Na, magáról a kaktuszról még egy pár szót. Az alapvető gumója, vagy földlabdája, talán nem gumót kellene használnom, hanem földlabdát. A földlabdájának a mintája megegyezik a Margaréta videóban leírt mintával. A 18. sorig kell meghorgolni, és onnantól horgoljuk meg közösen a kaktuszunkat. Egyébként azt kell tudni, hogy a nagyon kicsi változtatásokkal szuper különbségeket lehet elérni ebben a mintában. Például nem 20 láncszemmel kezditek, hanem például kevesebbel vagy többel, akkor tudjátok változtatni a kaktusznak a magasságát. Hogyha egy szembe, itt a 12 szembe, ami az arab körünk volt nekünk, ha egy szemben nem kettes sort horgoltok, hanem csak egyet, akkor pedig vékonyabb kaktuszt fogtok kapni. Úgyhogy gyönyörűen variálható ez a minta, egy alapvető ötletnek szerettem volna feltenni, mert pofon egyszerű, tényleg tök jó, hogy nem kell varni, és variálható nagyon könnyen, nagyon sokféleképpen, és különleges dolgokat lehet belőle kihozni. Úgyhogy szerintem ez egy csoda minta, én nagyon szeretem, és szeretnék a cserepünkről egy pár szót, mert hogy erről még nem esett szó, ez belülről 5 cm-es átmérőjű cserép, amiben tökéletesen beleillik nekünk a földlabdánk, és a magassága a cserépnek 6 cm. Jó, tehát hogyha ilyen cserepet találtok, akkor abba tökéletes lesz a kaktuszunk. Én egyébként ismét a rizses levendulás töltelékkel töltöttem meg az alját, így van egy tök jó alapvető súlya, és megáll magától, illetve nagyon szuperül bele lehet illeszteni, és nagyon stabilan áll a kaspóba magába. Na, de nem is húzom tovább a szót, kezdjük el, és horgoljuk meg együtt a szuper egyszerű, szuper cuki kaktuszunkat. Tehát a kaktusz elkészítéséhez szükségünk van 2 színű fonalra, illetve egy opcionális harmadikra, hogyha szeretnél virágocskát a tetejére, barna a gumó elkészítéséhez, vagy a föld csomó elkészítéséhez, amit bele fogunk helyezni a cserépbe, zöld a kaktuszhoz, egyértelmű, és a virágocskának valamilyen színecske, 50 g per 125 méteres pamut amigurumi fonal, a hozzávaló horgolótű 2,5 mm-es, hegyes olló, tömőanyag, és egy icipici időre fog majd nekünk kelleni a tompa végű tű is. És ha mindent előkészítettünk, akkor indulhatunk is. Tehát, ahogy már említettem, meghorgoljuk a földgumó részét a 18. sorig a Margaréta videójában szereplő minta alapján. A 18. sorban ott tartunk, hogy 12 darab egypálcás öltésünk van körbe. Egy picit csalni fogunk, az utolsó öltésből ki fogjuk húzni a barna fonalunkat, és bevezetjük a zöldet. Bevezetem a zöldet, majd az első szemben készítek egy egypálcás öltést. Közben figyelek, hogy ne csúszson ki a zöldünk sem.
egy pálcás öltést, és hogyha megvan az egy pálcás öltésünk, akkor most fog indulni a móka, de előtte én elvágom a barna fonalamat, hogy ne gabajodjunk össze-vissza, erre már nem lesz szükség. Még fontosnak tartom elmondani, hogy én ezt később ki fogom tömni rizssel és levendulával, de ezt most nem teszem meg, mert hogyha túl nehéz, akkor majd meglátjátok, hogy hát nehézkes lenne a következő öltéseket meghorgolni. Tehát egy darab egy pálcás öltésünk a következő szemben megvan, majd készítünk 21 darab láncszemet. 1, 2, 3, majd az első szemet kihagyva a második szemtől kezdve elindulunk visszafelé, és mindegyik szembe fogunk horgolni egy darab egy pálcás öltést, és mire visszaérünk az eredeti szemhez, addigra lesz egészen pontosan 20 darab egy pálcás öltésünk. És hogyha megvagyunk a 20 darab egy pálcás öltéssel, akkor ugyanebbe a szembe horgolunk még egy pálcás öltést, majd fordulunk, és elkezdünk ezen a szálon dolgozni, méghozzá úgy, hogy a szemeknek csak és kizárólag a hozzánk közelebb eső felébe fogunk horgolni egy darab egy pálcás öltést. És ha megvan a 20 darab egy pálcás öltésünk, akkor fordulunk ismét, és az első szemtől kezdve fogunk dolgozni, és ismét a szemeknek csak a hozzám közelebb eső felébe fogunk dolgozni, és horgolunk 20 darab egy pálcás öltést egészen addig, amíg el nem értünk le az alapvető kezdőszemünkig. És ha megvan a 20 darab egy pálcás öltésünk a szemek hozzánk közelebb eső részébe, akkor az alapkörön a barnába fogunk a következő szembe horgolni egy pálcás öltést. Hogyha ez megvan, akkor fordulunk, és a szemeknek ismét a hozzánk közelebb eső felébe fogunk horgolni egy darab egy pálcás öltést minden szembe. Jó, megvan a 20 darab egy pálcás öltés, ismét fordulunk, és a szemünk az első szemtől kezdve a hozzánk közelebb eső felébe a szemnek fogunk dolgozni, és horgolunk 20 darab egy pálcás öltést, amíg el nem érünk az aljáig. És meghorgoljuk szépen az öltéseket, idáig leig, amíg elérünk az alap barna körünkig, ahova fogunk horgolni még egy darab egy pálcás öltést, amiből ismét visszakapcsolunk a zöld részre, felhorgolunk, majd lehorgolunk, és amikor leértünk a második egy pálcás öltés körből is, következő szembe fogjuk horgolni. Tehát megismételjük azt a mintát, amit legelőször csináltunk, hogy 20 szem föl, 20 szem le, ugyanabba a szembe vissza, majd 20 szem föl, majd 20 szem le, és azt már a következő sorba. Minden barna részbe 2 darab egy pálcás öltésnek kell lennie, amiből ugye futnak föl a zöld részek. És amikor elértetek az utolsó szemig, akkor álljatok meg, és onnan folytatjuk együtt. És hogyha meghorgoltuk az összes sort, és elértünk az utolsó szemig, akkor mielőtt összehorgolnánk ezt a kettőt, az elejét és a végét, én bele fogom tölteni a rizses levendulámat. Jó, és hogyha beletöltöttünk egy jó adag rizses levendulát, akkor hogy ne jöjjön ki, amikor össze fogjuk varni, ne tudjanak kifutni a szemecskék, tömjük le a tetejét egy kis tömőanyaggal. Jó. Így néz ki a gumónk. Ezen lehet majd még formálni akkor is, amikor beleállítjuk majd a cserépbe. Tudom, én nem húztam ki a szemjelzőmet.
Ezt most már egész nyugodtan megtehetem. Jó. És az utolsó sorunkat rögzíteni fogjuk egy kúszószemmel az első sor tövébe, és így fogjuk most összevarni a kettő oldalát a projektünknek, méghozzá úgy, hogy egymás mellé tesszük a két felét, és mindegyik szemet a szembe lévő szemmel össze fogjuk horgolni egy kúszószemmel, bedugom a következő szembe, majd a következő szembe, és egy kúszószemmel összehorgolom. Jó, és hogyha összehorgoltunk mindent egy kúszószemmel, akkor így néz ki, tulajdonképpen majdnem észrevehetetlen ez az összevarrás, ami nagyon szuper, és most kell nekünk körülbelül egy olyan, 20-25 centis fonalat hagyva a vége, és most kell nekünk a tű. Mielőtt azonban elkezdenénk összeölteni a tetejét, az alján, amikor belenéztek, így mutatom inkább, akkor látjátok, hogy vannak ilyen részek, ahol így bemegy a horgolás, ezeket nyomkodjuk ki szépen mindegyiket, így, hiszen így lesz ez majd igazán szép, amikor kitömjük, és kezdjük el összehorgolni. A tapasztalatom azt mutatja, hogy úgy horgoljátok össze, hogy egy sort hogy tulajdonképpen két sort, egy ilyen részt, ahol a belső szemek maradtak csak meg, kihagytok, és a következőbe dugjátok be a horgolótűtöket, méghozzá így, alul-fölül. Behúzod a horgolótűt, következőt kihagyod, a következő szembe, a következő kettes sornál ugyanúgy be, következőt kihagyod, következőnél behúzod, és így haladsz szépen körbe, és amikor összehúzzuk, akkor meglátod majd, hogy nagyon szépen össze lehet húzni, így is lesz majd kis rés. Jó? És hogyha végére értünk, mielőtt elkezdenénk összehúzni, tömjük ki. A kitöméssel egy kicsit össze lehet húzni, de még úgy, hogy kényelmesen beleférjél. A kitöméssel kapcsolatban pedig, mivel itt most nem teljes szemekbe horgoltunk, hanem mindig csak a szálaknak a hozzánk közelebb eső felébe, ezért egy kicsit lyukacsos lett a horgolás. És ha nem szeretnénk, hogy mutatkozzon a tömőanyag, akkor ne tömjük ki kőkeményre, mert ha túl keményre tömöd, akkor bizony ki fognak nyúlani a szemek, és ki fog látszódni a tömőanyag, amit mi nem szeretnénk, azért ebben még egy picit lehet tenni, sokat nem kell. Jó, és húzzuk össze. Jó. És amikor összehúzzuk, akkor is lehet látni, hogy gyönyörűen kimagasol, tehát jönnek ezek a részek, ahol amikben mi az öltésünket, vagy a tünket bedugtuk, bedugom még ide az utolsóba is. Ja, és így szépen összehúzom projektünket, és most pedig ezekbe a kiálló részekbe beledugva, legfölülre beledugva egy icipici rés így is fog maradni, de ez még mindig sokkal kisebb, mint hogyha mindegyik szemen keresztül vezettük volna a tünket, és így szépen beledugom ide a tetejébe ezeknek a kiálló részeknek, tűmet ismét, körbe megyek rajta,
Jó, és ha végigértem, akkor behúzom. Itt, ami maradt, piciség, azt be fogom tömni. Jó, és meg vagyunk. Elvarrom a szálamat. Beigazgatom szépen. És elvághatom. Ha megnézitek, ezért tök jó, hogy nem kőkeményre tömtem ki, mert különben nagyon-nagyon kilátszódnának a szálacskák. És egyetlen egy pici részlet van hátra, opcionális részlet, hogyha szeretnéd, akkor készíthetsz kis virágot a tetejére, vagy az oldalára, vagy igazából akárhova, ahova szeretnéd. És a virágunk elkészítése pedig a következő módon fog történni. Készítünk egy varázskört, egy nagyobb varázskört, amit nem csak az egy ujjamon készítettem, hanem mind a kettőn. És most készítek a varázskörbe, első körben 3 darab egy ráhajtásos pálcát, majd szintén a varázskörbe készítek egy kúszószemet, majd ismét készítek 3 darab egy ráhajtásos pálcát, majd ismét egy kúszószemet, és ezt a 3 darab egy ráhajtásos pálca és egy kúszószem, ezt megismétlem még 3-szor. Elkészült nekünk az 5 darab szirmunk, 1, 2, 3, 4, 5. Összezárom a varázskört. Jó szorosra, ki ne csúszson, majd elvághatom a fonalat, nem kell túl hosszú véget hagyni neki, csak egy icipicit, amivel fel fogjuk tudni varni a virágot, kihúzzuk az utolsó szemünket, és kész is van. Ez egy ilyen kisebb méretű virág. Egyen nagyobb méretű virágot találsz a húsvéti meglepetés horgolás második videójában. A linket el fogom helyezni a leírásboxban. De szerintem ez ilyen kis cukiságnak tökéletesen elég ide a kaktuszunk tetejére, de lehet nagyobbat is, vagy készíthetsz több virágocskát rá, és elhelyezheted különböző helyekre is, ahogy ezt te szeretnéd. Szerintem ez a pici virág ide teljesen cuki lesz, eltakarni a tetejét, de igazából nem is muszáj eltakarni, mert szerintem ez nagyon szép eldolgozása, de dísznek tényleg tökéletes rá egy kis virág. Akármilyen színből csinálhatod, akárhány szirommal, készítheted 6 szirommal is, hogyha szeretnéd. Szerintem ez teljesen cuki így. Na és most én rárögzítem. És én el is készültem, így néz ki, ami szuper gyors, szuper egyszerű díszecskénk, ami tényleg csodálatos dísz lehet egy íróasztalra, egy polcra, akárhova. Most, ami még eszembe jutott, hiszen ballagási szezon van most, hogy fel lehet varni például különböző színű virágokat pedagógusoknak, és mindegyik különböző virágocska egy-egy gyerkőcöt jelöl a csoportból vagy az osztályból. Szerintem az is csodálatos ajándék. Én nagyon köszönöm, hogy ma is velem tartottál, remélem, hogy élvezted a videót, és velem tartasz jövő héten is. Legyen csodálatos napod! Szia!